Mikor mentek az utcán, és egy forgalmas kereszteződésnél átengednek titeket, ti is megnézitek úgy a rendszámtábláját, hogy mégis honnan valósi, milyen nemzetiség, ki fia borja, embere, milyen embere, embere egyáltalán? Mert hogyha mondjuk spanyol, vagy szép, jóra való nyugat-európai országból jött, akkor hát milyen jó, hogy átengedett, milyen kedves, látjátok, milyen jó ottan, jól vezetnek, meg minden, udvarjasak. Aztán, hogyha véletlen, ne adj Isten román, akkor meg hát előbb is lassíthatott volna, meg hogyha esetleg orosz, akkor meg fúj, mert itt Nyugat-Európában legalábbis ez így megy, és hát tegnap engemet átengedett egy lengyel kamionos a sötét zebrán, kisebb úton világítva. Teljesen megilletődtem. De most őszintén, nem az a lényeg, hogy átengedett? Hm? Tudjátok egyébként, hogy mit utálok a fa viccekben? Az, hogy általában nincsen poénja. Úgy, de mégis tudok egy szellemes fa viccet. Szellem áll a fa mögött.